Sziasztok darazsak! Üllői úton vagyunk, a Remise nevű villamos megállónál, és azért jöttünk ide, hogy lemossuk a motort. Befordulunk az Agipnak látszó kútnál jobbra, ami amúgy már MOL kút, csak még nem lettek a dolgok rajta átszerelve, a jó reklám felületek. Na és akkor itt is van a kis mosónk, ezen a felén tudunk befordulni hozzá. 55 másodperc, 100 forint, automosó. De miért nem motormosó? Hova álljak? De állok. Megnézzük szépen, hol tudjuk letámasztani. Előtte nem árt mondjuk leállítani a gépet. Yes, egy egyes, így. Dér-dúr. Kulcs ki. Kesztyű le. Úgy működik a cucc, hogy van itt egy ilyen zsetonváltó, bedobhatsz 500-ast, 1000-est, 2000-est, 51 százas, 200-ast, és akkor ő jófej módon fölváltja neked zsetonra, és akkor egy zseton 55 másodpercig tartja működésben az éppen kiválasztott programot, amit ott fogunk megnézni. Miért nem veszed be a 200-ast? Így van, másodjára bevette, királyság. Vettünk 3 zsetont. És akkor itt van a mi kis állomásunk. Backi. Csak egyféleképpen lehet belerakni, az pedig ez. Többi zsetonnal mit csinálok? Hol van olyan zsemem, ami nem kilométer mély? Jaj. Na, nem érdekel, lerakom ide elé, csak nem lopjak el, úgyhogy itt vagyok. Na és akkor előmosás, egyszer alacsony mosás, habfürdő, habköfe. Beindult ez. Megfogjuk és lőjük neki. Ennyi volt, hát ez nem tartott sokáig. Lesz még ebből zsetonvásárlás. Mindig fordítva akarja rakni az ember. Ez csak ilyen alacsony nyomású, áztatós okosság. Szépen nesze. Otthon persze lepucoljuk a láncot majd. Na most ez az 55 másodperc valahogy tovább tartott. Jó. Veszünk még a zsetonkát. Az a baj, hogy már csak egy 500-ason van, és most azt fölváltom, akkor 500 motort kell mosni. De akkor mi legyen? Gyorsan csapassuk le.
Jó, nem érdekel, a nézettségért mindent, belevágjuk az 500-ast. Tessék, 500-as. Nyeljed. És akkor úgy le lesz mosva a gép, mint még soha. Habkefe, mosás, magas nyomás. Adjunk neki. Beletolunk eleget. Mosás, magas nyomás. Az igen. Elszabadult. Nesze, nesze. Persze, ahogyban a tükörben nem számít. Hely. Ez a cső, ez megöl. Megöli az idegeim. Mi van, láncvédő? Koszos voltál? Na majd most? Oh yes. 4 zseton van még, hát hogy csináljuk? Kap 2 habfürdőt, ugye? Cseppmentes öblítés, magas nyomás, alacsony nyomás, dupla zseton. Biztos? 2 habfürdőt. Habfürdő, habfürdő. Na ezt figyeljétek, ez... Ja nem is ez az, bazd meg. Ezt itt megy az időm. Ott van, lövi a habot. Na, legyen fehér a Hornet. Tessék, már fehér. Imádom a habfürdőt. De jól nézel ki, kis szívem. Most hagylak egy kicsit csöpögni. Hagytalak csöpögni. Jöjjön a cseppmentes öblítés. Kétszerre vagy egyszerre? Nézzük meg egyszerre először. Cseppmentes. Ugye a fizikai törvények
ezeken belül is a gravitáció az lefelé hat, így fentről lefelé mossuk a dolgokat. Na, igen, kell hozzá 2 zseton. Teljesen habmentesek lehessünk. Cseppmentes. És habmentes. Régebben azért voltak kétségeim, hogy így motorral beálljak-e ilyen magas nyomásúba, de hát ugye elsőben is motorozunk így. Bevállaltam már egyszer. Persze, anyádat. Királyság. Van-e nálam rongy? Nincs. Akkor mi lesz? Félreállunk száradni. Akkor menjünk arrébb, drágám, megtisztultál. Ott van a láncod, el lesz kezelve. Gumidot még habos, de az majd lepereg. Reméljük, jó be is áztunk. Porszívozzuk ki a motort. Szóval, ha környéken laktok, akkor gyertek el ide. Megmutattam nektek, hogy működnek a dolgok. Hát úgy működnek, használjátok egészséggel. Így itt. Megpihenünk, lecsöpögni egy 5 percre. Remélem tetszett nektek, hogy szórakozom. Nekem nagyon tetszik, ahogy most kinéz a motor. Csillog, villog. Lájkoljátok a videóm, iratkozzatok fel, olvassátok el a leírást, írjatok kommentet, e-mail címet megtaláljátok, már Facebookon is megtaláltok, ott a borítóképemnél a YouTube csatornámon ott van a kis Facebook ikon, az a helyes Facebook oldalam. Legyetek jók, motorozzatok sokat. Sziasztok!